Törölgessél, szívem. Na? Töröld le a sütőt, jó? Töröld le. Na? Törölgessél. Gyere, itt töröld le, kicsim. Törölgess meg, jó? Takarítsd le szépen. Ott is ügyes vagy, a szekrényt is töröld. Nagyon ügyes vagy, nagyon szép lesz. Úgy, töröld meg az ajtót, ügyes vagy. Na, töröld csak. Igen, nagyon szép. Ügyes, jaj, de ügyes. Gyere, most itt is töröld le, mert nagyon koszos. Töröld le, gyere. Itt takarítsuk le. Jó? Itt nagyon koszos, gyere, nyuszim. Ott törölgetsz? Most ott koszosabb? Igen. Le kell törölni, mert nem lesz tiszta. Cuntus, nézd ide. Husi. Na? Nagyon szép lesz. Töröld csak meg, mert tiszta új lenyomatos. Gyere, itt töröljük, nézd, de. Így. Na, Lilike is. Te is töröld meg szépen. Oh, nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes a Lilike. Hol a papír? Gyorsan szedjél össze papírt, aztán töröld le. Jó? Igen. Mit csinálsz, kukucs? Oh, de ügyes vagy. Azzal törölgessél még egy kicsit. Ó, igen, nagyon koszos. Még csak töröljük. Igen, szedd csak össze a kis papírokat, jó? Azt is ügyes. Radiátort is letörlöd, kicsim? Az is koszos, töröld csak le. Szép legyen. Ó, ügyes vagy.